Szeretettel köszöntelek, Kristóf István vagyok. Vajon hol lehet a hiba? Miért nem működik a szexualitás? Miért bomlanak fel hirtelen a párkapcsolatok és házasságok? Vajon el lehet-e indulni a megoldások felé, és egyáltalán találhatunk-e megoldásokat? A jelentkező problémákat vajon meg tudjuk-e oldani? Találunk-e megoldásokat ezekre? Ebben a videóban némi rálátást szeretnék nyújtani arra a képre, amit magam látok. 2016 óta beszélgetek a masszázsra hozzám érkező hölgyekkel, így elég széles a rálátásom a jelentkező problémákra, melyek egyre sürgetőbben igénylik a megoldás felé haladást. És természetesen beszélek majd a rejtélyes G-pontról is. Ha tetszik a videó, akkor kérlek nyomj egy lájkot, és iratkozz fel a csatornára, ha hasonló témák érdekelnek. Köszönöm. Az intimitás létrejöhet a szexualitással együtt vagy anélkül, mert egy teljesen más dimenziót jelent. Megengedjük, hogy a másik belénk pillantson, hogy olyannak lásson, amilyennek magunkat látjuk. Megengedjük a másiknak, hogy belülről lásson minket. Meghívjuk őt lényünk legbenső lényegébe. Osó. ...2016 óta tantra és jóni masszázsal foglalkozok. Ennél fogva tapasztalatokat, információkat és tudást sikerült szereznem a hozzám forduló nőktől, valamint a férfiak és nők között létező és nem létező intimitásról. Tapasztalatom szerint a nők 15-20%-a 45-50 éves koráig még egyszer sem élt meg csikló vagy G-pontos orgazmust. A hüvely G-pont orgazmusig a nők fele nem jut el eddig az életkorig. Nagyjából a nők 25%-a még nem pontosította be önmaga G-pontjának a helyét. Kicsit félve, de azért kimerik mondani és kérik, hogy mutassam meg nekik a G-pontot. Ettől fogva valami felszabadul bennük, és jó érzéssel figyelik önnön intimitásukat. Egy egyszerű információ, mely önmaga csekélységében ugyan, de már felszabadító hatással bír. Természetesen a jóni masszázs részeként a G-pont stimulálása, ingerlése gyönyört okoz a hölgyeknek, még akkor is, ha az orgazmus csiklón keresztül, vagy esetleg nem élik meg. A legtöbb hozzám forduló hölgy esetében a minőségi idő, a szeretettel való érintés és érintkezés, a szexualitás teljes hiánya az ok a tantra és jóni masszázsra való jelentkezésnek. Természetesen az önszeretet, öngyógyítás és tudatalatti elakadások oldása a fő célja a tantra és jóni masszázsnak, de ezeken kívül elég széles körű segítséget adhat még a hölgyek számára. Párjukkal, férjükkel egy megszokott élettársi közösségben élnek évek óta, de az intimitás és a szexualitás teljes hiányában. Intimitás alatt értem itt a bensőséges, mély lelki beszélgetéseket, öleléseket, testi kapcsolódást, egymáshoz bújást és természetesen a szexualitást. A korábban már említett orgazmus készség hiánya viszont a gyermekkorban nyúlik vissza. A serdülő fiúk magukkal hozzák a képességet, hogy könnyen elérik az orgazmust. Szinte ösztön és reflex szinten működik ez náluk. Ám a lányoknál, serdülő nőknél ez teljesen másképpen van. És itt azt hiszem, a szülők hozzáállása egy kulcs tényező lehet ahhoz, hogy egy lány a felnőtté válása alatt képessé válik-e az orgazmus gyönyörének megélésére, meg tudja tanítani a testét a gyönyör megélésére.
Miért mondom ezt? Mert kivétel nélkül a hozzám érkező orgazmusra képtelen hölgyek arról számoltak be, hogy ők bizony nem térképezték fel 12-14 évesen, sőt később sem önmaguk testét, intim és erogén zónáit. Vagy szégyelték, vagy a szülők nevelési módszere állította meg őket ebben, illetve azt gondolták helyesnek, hogy majd életük szerelme fogja felfedezni rajtuk ezeket, és ő fogja bevezetni őket a gyönyörbe, a szerelembe, az intimitásba, a kiteljesedő párkapcsolatba és szexualitásba. A férfiak nagyjából 95%-a alkalmatlan erre ifjúkorban, és később is kevesen lesznek tájékozottak a szerelem és a nők gyönyörteliségének kiteljesítésében. Vagyis a fiúk és a férfiak tudatlanok és tájékozatlanok az élet eme kiemelten fontos területén. Mivel a társadalom képzetlen, tájékozatlan és tudatlan a szexualitás és a szerelmi élet kiteljesítésében, de komoly elvárás a házastársi kötelességként emlegetett közösülés, és a nőket erre kondicionálták, hogy ez a legfőbb kötelességük, azon kívül, hogy személyi rabszolgája a férjüknek, nagyon enyhe túlzást hintve e mondatba, ezért, hogy gyorsan szabaduljanak a férjük nem kívánatos szexuális közösülésétől, megtanulnak színlelni, és eljátsszák az orgazmust. A hozzám érkezők 30-40%-a számolt be erről. Emellett abúzust, azaz erőszakot is megélnek minden ilyen együttlét során. A férfiak érzéketlenek, tudatlanok, tájékozatlanok, figyelmetlenek a nőkkel. Ebből eredően tehát a házas és élettársak intimitása, szexualitása nélkülizi a minőséget, a tudatosságot, a szeretetet, az intuíciót, a figyelmességet. Minden kivétel erősíti a szabályt, ezért ne vedd magadra, kedves néző, hallgató, ha te ezt másként éled. Az itt és most nem boncolgatnám, hogy hol keresendő az eredendő ok, és mi lehetne a megoldás, mert erre pusztán javaslataim lehetnének, de együttműködésre, egyetértésre egyáltalán nem, vagy kis számban számítanék a társadalom és a párkapcsolatok részéről, így ezt most nem részletezném. Azonban azt tudnám javasolni, hogy kezdjetek el nézelődni, utakat keresni a megfelelő tudás megszerzésére, mind elméleti, mind gyakorlati téren. Egyre több lehetőség van az önismeret, intimitás, szexualitás területén az önképzésre és a fejlődésre. A párkapcsolatok egyik fontos alappillére a szexualitás. Ha ez nem működik, akkor nem megalapozott a kapcsolat, azaz sérülékennyé válik és könnyen felborulhat, megszakadhat. A tantramasszázs, a jónimasszázs, a lingamasszázs megélése, elsajátítása például segítség lehet az egymásra találás útján. Ha ide vonatkozóan szeretnél tájékozódni, érdekel a tantra, a tantramasszázs, a problémák és megoldások, akkor javaslom a blogon fellelhető írásokat a tantrikus szemlélek témában. Köszönöm, hogy velem tartottál. Fénnyel telő napod legyen. Ölellek, Krist. Ha tetszik a videó, akkor iratkozz fel a YouTube csatornára. Ne felejts el rányomni a felfelé mutató kézre sem, hálásan köszönöm. Emellett figyelmedbe ajánlanám az ingyenes hírlevelet, amire bármikor feliratkozhatsz. A videó alatti leírásban megtalálod a linket, sok más hasznos lehetőséggel együtt.